Most nézzük, hogyan is működik a UFO forgószék. Ez egy kimondottan ergonomikus forgószék, amelyik hosszabb használatra lett tervezve. Kényelmes ülési lehetőséget biztosít akár napi 5-6-8 órán keresztül is. Maga a kialakítása ebből következik. Az egész szék áll egy nagyméretű ülőlapból, amelyiknek egy nagy beülési mélysége van. Ez azt jelenti, hogy a hátat megtámasztva az egész alsó lábszár fölfekszik az ülőlapon, alátámasztja, nem fog elfáradni. A kényelmet biztosítja továbbá az állítható magasságú karfa, amelyik több pozícióban is fixen rögzíthető. A felülete is egy ilyen zselésített puha anyag, tehát nem az a hagyományos kopogós történet, természetesen mind a két karfa állítható. A széknek további kényelmi funkciója: 3 karral lehet működtetni, egy karral fokozatmentesen lehet gázif segítségével a magasságot állítani, pontosan azért, hogy mindenki a saját magasságához egy kényelmes ülési pozíciót találjon. Ezen kívül következő karral maga az egész széknek a dőlésszögét lehet állítani, mindenkinek úgy, hogy a legkényelmesebb, és ebben a pozícióban fixen le is lehet rögzíteni, ott marad. Ezen kívül állítható még a háttámlának a dőlésszöge is, ez is több pozícióban, bárhol, ahol kényelmes, ezt fixen le lehet rögzíteni. Ezen kívül a háttámlán található egy ergonomikus deréktámasz, amelyik a hátunkat támasztja alá, hogy kényelmesen ülhessünk, de hogy ez is megfelelő pozícióba kerüljön, ezért maga a háttámlának a magassága egy további csavar segítségével állítható. Nagyon röviden így néz ki ez a UFO ergonomikus munkaszék. Még talán a kárpitozásáról annyit el lehet mondani, hogy ez egy ilyen mesh hálós kialakítás, vastag szivacsozással, amelyik gyakorlatilag azt a célt szolgálja, hogy a test ne izzadjon bele, szellőzzön ülés közben is a székkel rendelkező felületeknél. Ezen kívül még említést érdemel a szék alatt található komoly vasalat. Ez gyakorlatilag lehet látni, hogy nagy aláztámasztási felületet biztosít, de gyakorlatilag sokáig tartós marad. Illetve van még egy marokcsavar található a szék alatt, amelyik azt a célt szolgálja, hogy amikor különböző dőlés pozíciót állítunk be az egész széknek, akkor a saját testünkhoz egy rugót elő tudunk feszíteni ezzel a csavarral, ez befolyásolja, hogy milyen könnyen billen előre a szék vagy hátra. Gyakorlatilag ezt lehet lazítani, vagy keményíteni. Így épül fel az UFO ergonomikus munkaszék, amelyikre most van egy akciónk, ennek az ára most 22 000 forint plusz áfa. Ez gyakorlatilag csomagolva, utánvétel bárhova el tudjuk küldeni. Raktáron van ilyen székünk. Bőségesen a szállítási költség az 1500 forint plusz áfa, tehát 1875 forint, amiért ezt önnek a lakásában, irodájában, vagy ahol éppen szüksége van rá, oda a futár kiszállítja, és önnek már csak össze kell szerelni, és természetesen sokáig használni. Köszönöm szépen!